Külső-belső. Ennyi, megdöglött. A kutya megdöglött. Külső-belső. Rajztekerem a fényen. Figyelj, már még egy is nyomok. Kijött a belső. Azt bennem, de holnap Gézáig meg. A macska nyelve kijött. Van otthon. Ja nem, az crossba való. Cross. Jaj. Geszti Hallod, Geszti, úgy néz ki a terep, mint a hangyák lennének itt, Geszti, figyeld meg. Aszfaltot. Kicsit rátekeredett a vázra. A gumi.